Jó, van akkor. Fék, csak nem megy el. Spórolósan megyünk. Te fogod a kormányt? Ezek 70 másodperc indítgat, láttad? Észrevették, hogy gyorsak? Mi? Lehet. Hát az mi baj? Mindenki az jó volt, nem? Gyenge a kocsi amúgy. Nem tud elrajtolni sem most. Melege van. Ne. Oda van. Csak Kitapostad a lelkét. sokat ment már. A 10. Jó, most sem. Ügyesen. 5, 4, 3, 2, 1. Megyünk. 100, bal egyből a jobb egy. Bal egyből a jobb egy. 300, jobb 6. Jobb 6 lesz. ...150 lassítóból a bal 23 vége ki. Lassítóból a bal 23 vége ki. Sima jobb lesz, és 50-re jobb egy. 100-ra lassítóból a bal 4. Bal 4. ...800 lassító. Ott lesz a lassító. ...800, sima bal, rajta a bal 13. Sima bal, rajta a bal 13. Szép! 100-ra jobb 2. Jobb 2. Bal 22. És lassítóból a jobb 3. Beteg vagy, 400-ra jobb 1. Itt a jobb 1, és majd a végén a lassító lesz. ...50-re jobb 1. Benne volt. Bal 2. És 4 darab terelő lesz. Gyerekek! A terelőkből bal 22-vel megyünk ki. Geci! 300 lassítóból a bal 2. Lassítóból a bal 2. És a bal 2-ből jobb 222. Ből a bal 1. És 200-ra lassító. Lassítóból bal 1. És a jobb 23.
Beteg az agya. 300, bal 3, fogod, mert jobb 2. 300, bal 3, fogod, mert jobb 2. Itt a jobb 2. Jobb 2-ből a bal 222. És még egy jobb 2. És rajta a jobb 34. 34-ből bal 5 lesz. És a szántás 150 és bal 5. Bal 5-ből a jobb 5. Hátul fog a fény, az meg. Jobb 5. 250. És Forrolni kell a gújval már. jobb 4 lesz. Jobb 4-ből a bal 4. Csávó megijedt. 300 hasító. Ha ma alakulgat. Geci fény. Csak megáll már. Bejáratódik. 200. És bal 2 lesz a vége. Bal 2. 50-re. Jobb 23. Jobb 23-ból a bal 22. Bal 22. Nagyon szép. 150-re lassító. Lassítóból bal 3-mal megyünk ki. Hátul fogja. Kurványát. 400. És akkor így kell spórolni a bújval. 400 vége lassító. Gyere hát. Lassítóból jobb 34. És bal 3. És majd itt valahogy adja a szél. Harapott a felni. Hoppá. Leértünk. Jöhet. Nagyon hátul fogad most a fény.